Sok szeretettel köszöntöm a stúdiónkban Solymosi Tari Emőkét, a művészetelmélet tagozat vezetőjét, zenetörténészt, Bugya Sándor filmrendezőt, operatőrt, a film- és fotóművészeti tagozat vezetőjét 2016 és 2023 novembere között, és Nagy Viktor tagozatvezető urat, színházi rendezőt. Igazán arra lennék most kíváncsi, hogyha így visszatekintenek 2023-ra, akkor mi lenne az, amit így szívesen kiemelnének ezen évből? Akár ez lehet egyfajta újítás is, egy olyan esemény, vagy esemény sorozat, ami önöknek igazán fontos volt, vagy olyan változások, amik már korábban is elindultak, de most váltak láthatóvá. Hát ha rám nézel, és én kezdhetem, akkor azt gondolom, hogy ez egy nagyon gazdag év volt az MMA egész részére is, és a mi tagozatunk, a művészetelméleti tagozat részére is. Hát ugye az MMA egészében a regionális munkacsoportok megalakulása és a működésüknek, a nagyon is intenzív működésüknek a kezdete például egy ilyen nagyon jelentős dolog, vagy a Magyar Tudományos Akadémiával való együttműködésnek immár a hivatalos kezdete, hiszen 2022 végén írta alá Vashegyi György elnök úr és Frany Tamás elnök úr a két akadémia részéről ezt az együttműködési szándéknyilatkozatot. Vagy például, hogy akkor most még egyet mondok, még mielőtt rátérnék a tagozati eseményekre, én nagyon-nagyon fontosnak tartom azt, hogy elkezdődött a művészettel nevelési hálózat építés. Ezt a Művészetelméleti és Módszertani Kutatóintézet koordinálja, és már több mint 100 kiváló művészetpedagógust sikerült megszólítani, és itt az a cél, hogy szülessen egy adatbázis, amelynek segítségével egyrészt a jó gyakorlatokat lehet terjeszteni, másrészt hát egy kapcsolati háló tud kialakulni. Én ebben is nagyon aktívan részt vettem, ez abszolút szívügyem, és nagyon örülök annak, hogy mind a Magyar Művészeti Akadémia, mind a Magyar Tudományos Akadémia számára ez egy elsőrendű stratégiai kérdés. De tudjuk, hogy Vashegyi elnök úr is, és Frany Tamás elnök úr is milyen sokat nyilatkoznak erről, és mennyire központi kérdésnek tartják. Na most a tagozatunkban is rengeteg új dolog volt. Hát először nyilván azt kell említeni, hogy bővültünk, tehát ez egy óriási dolog, hogy mi 2014-ben alakultunk meg mindössze 8 fővel, ugye a mi tagozatunk a legkisebb tagozat és a legfiatalabb tagozat, és idén 6 új levelező tagunk lett, közte 2 Széchenyi díjas kiváló tudós asszony is, és most már 25 akadémikusunk van. Ez például egy nagyon fontos újdonság. Aztán már eddig 21 konferenciánk volt, ami azért elég szép szám, tekintettel arra, hogy ugye 2015-ben volt az első, tehát minden évben több konferenciát szervezünk, de ami újdonság volt, hogyha ez a kérdés, idén volt az első nemzetközi konferenciánk, méghozzá nagyon nagy szabású volt, és ez is a művészetpedagógiához kapcsolódott. Ez volt a 6. nemzetközi művészetpedagógiai konferencia, amelyen több mint 200 résztvevő volt, 18 külföldi résztvevő 5 országból, körülbelül 100 előadás 5 szekcióban, 25 angol nyelvű előadás is, 40 poszter volt, workshop, szóval egy nagyon-nagyon gazdag program volt, és hát ugye mindig beszélünk arról, hogy mennyire fontosak az együttműködések, és az együttműködésben valósult meg a Képzőművészeti Egyetemmel, az ELTE-vel, illetve a Magyar Rajztanárok Országos Egyesületével. Úgyhogy hát ez is egy nagy öröm. A másik konferenciánk egyébként az a határon túli konferencia sorozatunkban volt, a Grendel Lajos konferencia. Hát hogyha még újdonságot kell mondani, most én erről a beszélgetésről éppen egy nagyon szép ünnepségre fogok elmenni, ahol 10 oklevelet adunk át, egyrészt művészetpedagógiai elismerő okleveleket, másrészt életútdíjakat. Na most itt 2 újdonság is van ezen belül. Az egyik az, hogy életútdíjakat korábban nem adtunk át ilyen ünnepélyes módon, most úgy gondoltuk, hogy ez nagyon fontos, hogy akik az egész életművükért időskorban, hiszen ez csak időskorúaknak lehet kapni, akik ilyet kapnak, azok ezt is ünnepélyes módon vegyék át. De ami legalább ilyen fontos, hogy
hogy ugye mivel megalakultak és jól működnek ezek a regionális munkacsoportok, én most megkérdeztem a regionális munkacsoportok elnökeit, hogy ők arról az adott területről, a művészetpedagógiából kiket javasolnának. És pont ugye ez az egyik célja ezeknek a csoportoknak, hogy fölhívják a figyelmet olyan kiváló szakemberekre, akiket esetleg innen Budapestről nem látnunk. És 5 olyan város is van, ahonnan az elnökök javasoltak, és közülük hát többet megszavazott a tagozat. Úgyhogy például ezek mind újdonságok. Ja, még ráadásul a kerek születésnaposainkat is idén ünnepeltük először. Hát erre őszintén szóval nagyon büszke vagyok, mert azt, hogy ez pontosan hogyan történjen, azt én találtam ki. És nem csak laudációk voltak az 5 kerek születésnaposunkról, ők ugye kereken 70, meg kereken 80 esztendősek, hanem mivel ugye mi művészetelméleti szakemberek vagyunk, mindenkinek a kutatási területéhez egy-egy művészeti produkció is volt. Tehát például a Liszt kutató Eckhardt Máriának a tiszteletére Liszt zongoraművet játszott Balázs János, Kossuth Díjas zongoraművész, vagy Lukács Sándor Szavalt, Adit József Attillát, Arany Jánost, az irodalom történészek tiszteletére, a filmesztétánk tiszteletére természetesen. Tehát egy filmrészlet volt, egy Csára Sándor film részlet, és egy népzenekutató Csipos Jánost is ünnepeltünk, és az ő tiszteletére pedig autentikus török népzene hangzott el, úgyhogy még ezt is sikerült megszervezni, úgyhogy ez egy gyönyörű ünnepség volt, és azt gondolom, hogy ebből hagyományt teremtünk. Én 3 dolgot emelnék ki a film- és fotoművészeti tagozatnak az elmúlt egy évéből. Az egyik az, hogy végső fázisába érkezett a honlapunknak az előkészítése. Egy tagozati honlap, ez először van az MMA-ban, aminek része egy virtuális kiállítótér. És januárban, következő évben meg fogjuk nyitni az első kiállításunkat, és működik a honlap. A másik az pedig egy ösztöndíjas kiállítás, amit novemberben nyitottunk meg, és február 25-ig nyitva lesz. 17 alkotó ösztöndíjasunknak a műveit állítottuk ki. És aztán a harmadik ilyen kiemelendő dolog az pedig az a fotóenciklopédia, amit éveken keresztül az MMKI-val közösen fejlesztünk. 300 alkotó kerül ebbe az enciklopédiába bele, és hát óhatatlanul minden nyomtatásban megjelenő könyvkánon képző lesz, de azért ez 300 fotóst ölel föl, úgyhogy mi ezekkel büszkélkedünk. És mikor várható ennek a megjelenése? 25-ben. Mert akkor lesz fotoművészeti nemzeti szalon, és ez egy akkora könyv lesz, hogy ehhez kell több támogatás, és a szalon is majd be fog ebbe szállni. És ez a generációk, ami ugye látható itt a Pesti Vigadóban, és milyen alapján válogatták a művészeket? Hát egyrészt fölajánlottuk az ösztöndíjasoknak, hogy ők ajánljanak föl lehetőleg az ösztöndíjas programjukkal kapcsolatosan sorozatot vagy képeket, és ebből aztán Nagy Zopán kurátor segítségével válogattunk, és a Vigadó 5. emeletén egy ragyogó, nagyon szép kiállítás látható ebből. Hát a színházművészeti tagozat elég színes és eredményes évet tudhat maga mögött, és az a célkitűzésünk úgy tetszik, hogy meg fog valósulni, hogy egyszerre a jelen problémáival foglalkozzunk, azokkal a szakmai problémákkal, amelyek az egész színház és táncművészet, operaművészeti szakmának is nagyon hasznos. Ilyen szempontból volt 4 konferenciánk, és mind a 4 konferencia nagyon gyakorlatias témákba mozgott, és azt gondoljuk, ugyanis, hogy a színházművészet az annyira mozgó és annyira életteli és folyton változó közeg, hogy ennek a nagyon színes és folyton változó közegnek a kérdéseire válaszokat kell adnunk. Milyen kérdések voltak ezek?
elsősorban a színházzal kapcsolatos háttériparok. Itt gondolok a díszletgyártásra, jelmezgyártásra. Ez nagyon széles körülön érinti a színházművészetet, mert egy kipusztulóban levő szakmáról beszélünk, aminek szinte semmiféle utánpótlása nincs. Nagyon komoly megállapítások és nagyon komoly javaslatok születtek, olyan javaslatok, amelyek továbbíthatók esetleg olyan helyekre is, ahol értőfülekre találnak. A második ilyen konferenciánk a kortárs magyar dráma helyzetével foglalkozott, ami szintén egy élő probléma. Kezdenek kikopni a színházakból, egyes színházakból, talán nem mindegyikből, a kortárs magyar drámák. Régen ennek elképesztő közönség bázisa volt, akár a Vígszínházban, színházban, akár a Madách színházban, a Nemzeti Színházra nem is beszélve, természetesen és vidéken is. Ez ma már nagyon visszaesett ez a dolog, és egyszerűen a magyar irodalom, a magyar drámairodalom nem jelenik meg, vagy csak eldugottan stúdiókba ittottam ott alternatív helyszíneken. Ez is nagyon hasznos volt, itt rengeteg előadónk volt szintén. Aztán még egyet mondanék, ami egy időben nagyon aktuális is volt, aztán utána még inkább aktuális lett, ez a vidéki operajátszás helyzete. Itt tulajdonképpen nem arról beszéltünk, hogy sarkítsam a dolgokat, hogy adja az operaháza az énekeseit, vagy nem adja, nem ez a probléma, hanem itt is egy bizonyos közegnek az eltűnése jelenti a problémát, nevezetesen az, hogy miközben nemzeti színházi státuszukban vidéken is megerősödtek a nemzeti színházak, tudjuk, hogy melyek azok, nem akarom elsorolni. Ugyanakkor leépítésre kerültek a zenés tagozatok, tehát az operatagozatok. Valamikor virágzó operatagozatok teljes mértékben eltűntek, kiszáradtak, jelentéktelenné váltak. Egyszerűen ez a színházi világ, ami most vesz körül minket, ennek a tagozati életnek nem kedvez. Pénzügyileg sem, és egyébként sem. Ezt nagyon meg kéne fordítani, ezt a tendenciát. Megint csak oda fogunk fordulni, ahol ezt meg fogják hallgatni, remélem többen, és pozitív irányba fordítják a szekeret. Most decemberben lesz az utolsó éves konferenciánk, ami arról fog szólni, hogy a színészi életpálya hogyan alakul. Magyarán egy színészi életpálya modellt szeretnénk felvázolni, szintén azzal a nem titkolt vággyal, hogy értőfülekre találjanak azok a tanulságok, amiket levonunk ebből. Mindegyik konferenciával kapcsolatosan tudjuk pontosan, hogy ez nem 2 perc alatt fog megvalósulni, nem napok múlva fog megérkezni a megoldás, de az kétségtelen, hogy ezeken dolgozni kell. Talán ezek voltak az év legfontosabb eseményei. A többiekről is szívesen beszélek, de nem akarom az időt húzni ezzel. Köszönöm szépen. Én annyit tennék hozzá a mi területünkről, hogy óriási különbség a 80-as, 70-es évekhez képest, hogy a média nem foglalkozik a magyar irodalommal, a magyar színházzal, tehát nem készülnek például tévéjátékok. Volt olyan év, amikor 80 készült egy évben, most elvétve készül ilyen, és ez a színészekre is nagyon nagy hatással van, ugyanis nem jelennek meg a fiatal színészek, csak legfeljebb a kereskedelmi televízió gagyi műsoraiban, és ez szörnyű. Egyébként meg a portréfilmek, amik készülnek az MMA-ban, több mint 350 portréfilm készült, ott viszont a színészi életpálya modellről kapunk néhány archívanyagot, majd valamikor ebből fognak idézni. Hát teljesen egyetértek ezzel a megállapítással, és tulajdonképpen nincs olyan tagozati összejövetel, ahol ezek el ne hangoznának. Tehát valóban most már valakinek vagy valakiknek érdembe kéne azzal foglalkozni, hogy a televíziós játékokat, ami a filmművészet része, hiszen csodálatos alkotások születtek, hadd soroljam azt a több százat, amit én magam is láttam a televíziókban.
Tehát ez borzasztó nagy hiány, és ez a színészekre is árnyékot vet. Ugyanez a helyzet egyébként a televíziós operák világában is, ahol nem volt olyan év, hogy legalább 2-3 televíziós operát be nem mutattak volna. Most ez teljesen kikopott a televízióból, szinte ugyanabban az időben, mint a tévéjátékok. Tehát, hogy mondjam, nem kéne a dinoszauruszok sorsára jutnia, ezeknek a műfai sajátosságoknak. Igen. Ehhez azért én is hadd szóljak hozzá egy picit, hogy 2020-ban például Közszolgálatiság Média Kultúra címmel rendeztünk egy egésznapos konferenciát, és hát ez nyilvánvaló, hogy óriási nagy probléma van abban, hogy a médiában hogyan jelenik meg a kultúra, tehát itt valami alapvető szemléletváltásra lenne szükség, vagyis hogy a médiának ez lenne az egyik elsődleges feladata, a nevelés, tehát az, hogy az értéket megmutassa és közel vigye az emberekhez. Ugye a Magyar Művészeti Akadémia alapszabályában is benne van ez, hogy a művészeti értékek közkincsé tételén kell dolgoznunk, tehát biztos, hogy nagy harcok állnak előttünk, hogy amiket a médiával kell majd megvívni. Hát, nagyon sok érték van, de óriási hiányok vannak, és hát vannak ilyen negatív tendenciák, amiket mondasz. Így van, nem akarok senki nevében beszélni nyilván, nem is tehetem, de azt gondolom, hogy az akadémiának egyik legfontosabb feladata kell, hogy legyen talán a jövőbe az, hogy ezen az áldatlan helyzeten változtasson. Szerintem nincs olyan tagozat, amelyik nem lenne ebbe érdekelt, vagy érintett ebbe a témába. Még egy megjegyzés a regionális munkacsoportokhoz, hogy tényleg beindultak, én is vettem részt ilyenen, és azt látom, hogy, és azt remélem, hogy a regionális munkacsoportok beindult nagy aktivitása visszacsatornázható a tagozatokhoz. Tehát szerintem a tagozatoknak a működésében nagyon erős hatása lesz annak, hogy a vidéki, alig ismert, vagy általunk nem ismert művészek is kiállítanak, programokat szerveznek, és ezek élénkíteni fogják a tagozati életet is. És itt a munkacsoportoknál mennyire lehet elmondani, hogy aktivizálódott jobban a határon túli művészekkel való kapcsolat? Hát talán a szegedieknél. Ott nagyon könnyen Magyar Kanizsa és Szabadka bejött. Erdélyben szerintem az a probléma, hogy ott egyrészt túl sokan vannak, nagyon távol vannak. Tervezzük is azt, hogy Erdélyben a 8. regionális munkacsoport létrejönne, tehát egy határon túli is. És már az MMA szerepvállalásáról beszélünk, akkor hogyan látjátok az MMA-nak a 2023-as évét? Hát mindenképpen egy fordulópont következett be így évvégén, ahol új elnöke lett az MMA-nak, illetve kicserélődött a nagy része az elnökségnek, és nyilvánvaló nagy várakozás van a tagság részéről, a tagozat részéről is, és gondolom többiek részéről is, hogy milyen irányba fordul a szekér, mert azt látom legalábbis, hogy nagy ambíciók mozognak az ügyben, hogy egy kicsit aktívabb, hogy mondjam, társadalmi szerepvállalása legyen, legalábbis a művészet területén nyilvánvalóan kell is, hogy legyen. Azt hiszem, ezt talán el is várják tőlünk, és ez nem egy ilyen, hogy egyik pillanatról a másikra, ez egy folyamat, ez természetesen ez a folyamat, már évek óta tart, és ez nem is fog megállni a jövőbe sem, hogy az MMA-nak a társadalmi beágyazottsága az nagyobb legyen. Igen, mert nem csak attól függ, hogy milyen nagy művészek vannak az MMA-ban, vagy hogy őrizzük, vagy hogy terjesztjük a műveiket, hanem az, hogy egy-egy tagozat a saját művészeti területének a lázgörbéjét figyelje. Tehát tudjon róla, hogy mi történik az országban, és ezt artikulálja. Hogy aztán ennek mi a módszere, az egy más kérdés, és hogy milyen úton tud ez eljutni a döntéshozókhoz, de ezt meg kell tennünk.
Na most, amit már említettem, ez a bizonyos hálózatépítés a művészettel való nevelés területén, ez például pontosan egy ilyen terület, ahol nagyon fontos társadalmi kérdésekbe tud majd a Művészeti Akadémia beleszólni, egész egyszerűen azáltal, hogy megjeleníti, és hogy mondjam, egy nagy csoportot képez ezekből a kiváló szakemberekből, akik eléggé elszigetelten működnek egymástól, és ezt nagyon jól tudjuk, hogyha összefogás van, és egymás munkájára is számíthatnak, és egymás gondolataira, az egymástól jövő inspirációra számíthatnak, akkor együtt sokkal nagyobb erejük van, illetve hát erőnk van, hiszen ebben nyilván az MMA maga is benne van. Tehát itt egy ilyen koordináló szerepe van. Na most én legalább ilyen fontosnak tartom a 2023-as évben, ugye hát most az MTA-MMA együttműködésről már itt szóltunk, De hát a hagyatékok kezelése, az, hogy ennyire középpontba került ez a kérdés. Volt szeptemberben egy mentés másként, analóg művészetből digitális örökséget című konferencia. Én is szerepeltem benne egy kerekasztal beszélgetésben, és ez például nagyon fontosnak tartom, ez nem az első ilyen volt az MMA-ban, tehát Csete Őrs, aki főosztályvezető úr, aki hát ezt az egészet koordinálja, ő is szervezett már több ilyet, de például az én tagozatomnak van egy határon túli konferencia sorozata, és abban is a második konferenciánk az kifejezetten a határon túli magyar művészeti hagyatékok kezeléséről szólt. Tehát ez egy óriási terület lesz, hogy egyrészt most nem csak arról van szó, hogy összegyűjteni, meg elhelyezni, meg nem tudom én, honlapot csinálni nekik, de ami egy nagyon komoly feladat, hogy hogyan lehet olyan egységes módon ezekből mondjuk adatbázist építeni, hogy azután ezek összekapcsolhatók legyenek, sőt nemzetközileg is összekapcsolhatók legyenek. Tehát én például ezt a hagyaték kezelést, a hagyatékokra való nagyobb figyelmet, ezt szintén rendkívül fontosnak érzem a 2023-as évben. Ez biztos, és valahol ez benne van a levegőben, mert mi is most például csinálunk egy olyan sorozatot, aminek az a címe, hogy Emlékpróba. Tehát próbáljuk azokat az egyéniségeket visszaidézni, azokat a nagy színész, énekes, táncos egyéniség, koreográfusokat, rendezőket, akik a magyar kultúra meghatározó művészei vagy résztvevői voltak. Hát most nem akarok neveket említeni, de mondjuk annyit beszélünk Nádasdy Kálmáról, és akkor most valahogy úgy, mintha kiment volna diva, de kéne beszélni róla is. Vagy Seregi Lászlóról, vagy nagyon sok, és nem csak a zene területén, a színházművészet területén, minden, Ádám Ottóról, Vámos László Várkonyiról, Major Tamásról is kell beszélni, és a többiekről. Tehát én azt gondolom, hogy ezek a szubjektív visszaemlékezések, amelyek mindig a színházban egy picit más. Más az örökségnek a fogalma is, és más a örökségnek a típusa is, mert ez egy megfoghatatlan, pillanatban élő művészet, az előadó művészet. Tehát igenis nagyon fontos ez, és nagyon egyetértek azzal, amit mondtál, hogy talán ez az második számú, legfontosabb feladat az akadémiának. Ha megengeded, hadd utaljak vissza egy picit a néhai elnök úrunkra, Fekete Györgyre, aki nagyon gyakran emlegette azt, hogy létre kell hozni a magyar művészeti katasztert, mindig így mondta, tehát egyszerűen összegyűjteni és megmutatni, hogy mi minden van nekünk, hogy mi mindenre lehetünk büszkék, és ezt úgy megcsinálni, hogy ez nagyon sokféle szempontból legyen kereshető, kutatható, úgyhogy én nagyon bízom benne, hogy a jelenlegi új elnökünk Túri Attila számára is ez egy fontos kérdés lesz, és ezt tovább tudjuk vinni. Ez egy hatalmas munka, tehát szerintem ez itt nem években, hanem inkább évtizedekben lehet azt mérni, amíg ez úgy igazán teljes körűen elkészül. És nagyon fontosnak tartom még azt, hogy az ösztöndíjakról, a 3 éves ösztöndíjról beszéljünk. Ugye 18-ban kezdődött el, és évente 100 új ösztöndíjasunk van, és lehet, hogy a jövő akadémikusai ott vannak köztük. És hát 3 évfolyamnak voltam a szekció vezetője, és azt látom, hogy azon túl, hogy ők tehetségesek és megnyerték ezt a lehetőséget, azon túl az a 10-12 fotós filmessel mi műhelyt képezünk.
tehát hogy egymásnak a munkájába beleszólnak, értékelik, segítenek egymásnak, és most már akik végeztek, azok visszaigazolják, hogy ez volt a legnagyobb élményünk, hogy ez műhelyként funkcionált. Tehát, hogy közösség jön létre, és kommunikálunk egymással. És ez hogyan jelent meg itt a színház művészeti tagozat vonatkozásában? Hát nálunk egy kicsit árnyaltabb a kép, és hogyha nagyon pontosan akarnék fogalmazni, azt mondom, hogy talán el kéne így harmadolni, tehát hogy az egészet végzünk, hogy milyen munka folyik. Tehát, és ehhez még hozzáteszem azt, hogy igen színes a paletta, hiszen itt minden van ebbe a tagozatba, és határesetek jelennek meg, irodalmi művek és stb., ami talán nem is ott lenne a helye, de mindegy, ezzel foglalkozunk. Azt hiszem, hogy az egyharmad az ösztöndíjasoknak nagyszerűen dolgozik, és nem az, hogy nagyszerűen túl teljesít, és talán az a kategória, amit te is említettél, hogy már műhelyé válik, ez egyharmada nálunk nagyjából ez. Túl, tehát már-már doktori értekezés jellegű dolgok is becsúsznak ebbe a dologba, és hát mint tudjuk, mi is ilyenkor, amikor egy ilyen pályázat van, és ilyen ösztöndíjasok, mindig megyünk az elmélet irányába. Tehát ez egy gyakorlati műfaj, nem lehet rendezni valamit, nem lehet eljátszani egy szerepet, stb. A másik része, a másik egyharmad, az nagyon, nagyon jól megfelel, de nem annyira kiemelkedő, és nem annyira műhely jellegű az általuk elkészített munka, vagy munkák, vagy tanulmányok, stb. És van egy harmad, amely sajnos nem tud igazán felnőni a feladathoz, és elsodorják őket a hétköznapi dolgok, a hétköznapi teendők, hiszen itt gyakorló művészekről van szó, tehát akik a pályán vannak, és rendszeresen vagy nagyon agyonfoglalkoztatottak, és nagyon kevés köztük az olyan, amelyik kevésbé foglalkoztatott. Tehát elsodorják őket az események, és nem tudnak azonosulni azzal, amit megjelöltek maguknak, illetve amire tulajdonképpen elkészítik a munkáikat. Hát őket kell nagyon segíteni, és nagyon noszogatni, hogy vissza tudjuk őket vinni ebbe a középső sávba, ami legalább a nagyon jól teljesítő, és nem az egészen fantasztikus jó, de legalább abba a sávba visszahozni. Tehát én ilyen árnyaltan látom én a mi helyzetünket. Itt mondjátok ezt a műhely szót, és ez nagyon fontos, és tényleg hát szerintem sokkal fontosabb az adott összegnél, a pénznél, mert ugye 3 éven keresztül azért ez egy rendszeres anyagi juttatást jelent, ami nyilván lényeges, pláne egy fiatalabb művésznek, vagy művészetelméleti szakembernek, de én ezt az inspirációt tartom mégis ennél sokkal gyümölcsözőbbnek. Milyen jó ez a szó. Nagyon jó. Igen, szóval én is, tehát nekem is abszolút szívügyem ez, és az első alkalomtól ugye 2018-ban kezdődött, tehát én nagyon aktívan vettem részt a bírálatokban, és a tagozatunknak sok tagja, akár 70, meg volt, aki 100-nál többet bírált, tehát óriási munkát fektettünk bele ebbe, és nagyon boldog vagyok, hogy idén 9 új művészetelméleti ösztöndíjas van, ennyi még sosem volt ugyanis, tehát ez most egy rekord. És amikor bemegyek és meghallgatom az ő egymásnak való beszámolójukat, akkor mindig ezt élvezem legjobban, hogy ott egyszerűen a közeg miatt, a hallgató közeg miatt az ösztöndíjasokban artikulálódnak olyan gondolatok, olyan ötletek, amik lehet, hogy úgy önmagukban nem artikulálódnak. Tehát ez nagyon fontos, hogy minden évben, ha jól emlékszem, 3-szor van ilyen találkozó, és a többiek pedig kérdeznek, és néha egészen meglepő dolgokat kérdeznek, hát pláne nálunk, ahol a különböző művészetelméleti szakemberek vannak együtt, hiszen ugye ez egy lényeges dolog, hogy ugyanúgy, ahogy a művészetelméleti tagozat, ugyanígy a művészetelméleti szekció is az ösztöndíjasoknál, minden a művészeti akadémia által képviselt művészettel foglalkozik, illetve azon túl még egy csomó minden mással, ugye a művészet pszichológia és művészet szociológia és sok minden egyéb jöhet itt szóba, művészet pedagógia is természetesen, tehát ők különböző
irányokból, különböző aspektusokból látják a kérdéseket, és pont ezekkel a néha nagyon meglepő kérdésekkel vagy tanácsokkal tudnak inspirációt adni, és esetleg új irányba terelni azt, aki dolgozik egy munkán. Tehát itt mindig úgy pezseg a légkör, úgy szellemileg, és ez nagyon-nagyon jó. Tehát én ezt látom a legfontosabbnak, persze azt is, hogy fölvehetik a kapcsolatot az akadémikusokkal, tehát bekerülnek egy közegbe, ők lesznek talán a jövő akadémikusai, meg egyáltalán a jövő szellemi életének vezetői közé fognak tartozni remélhetőleg. Ugye ehhez kapcsolódik a 2023 márciusában elinduló Essentia Artis összművészeti program sorozat, ami kifejezetten így az ösztöndíjas munkák reflektorba helyezésével foglalkozott, és itt jelent meg először igazán az összművészetiség az ő vonatkozásukba, hisz minden tagozat képviselhette magát. Hát meg egyáltalán az, hogy megmutatni ezt. Megmutatni a széles társadalomnak, tehát oda bárki bejöhetett, bárki megnézhette a kiállításokat, a hangversenyeket, meghallgathatta. Én is ott voltam, hát rettentő élvezetes volt, és hát elengedhetetlen. Tehát egy ilyen ösztöndíj program, hogyha, hogy is mondjam, csak belterjes marad, és nem mutatjuk meg, hogy itt tényleg milyen tehetségek vannak, és milyen értékek születnek, akkor azért kevésbé hasznos. Tehát én ezt nagyon üdvözlöm, és remélem, hogy ez is minden évben ismétlődni fog. És hogyan érzitek azt, hogy mennyire láttok rá egymás tagozatára? Milyen szinten tudtok aktivitásban is kapcsolódni a másikhoz? Mert én izgalommal olvasom el a többi tagozatvezetőnek a tagozati ülésről készített emlékeztetőjét, mert egyrészt gyűjtöm onnan az ötletet, hogy mit tudnánk nálunk is alkalmazni, másrészt tényleg kíváncsi vagyok, hogy merre tart az MMA a tagozataiban. Úgyhogy sajnos úgy érzem, hogy nem nagyon mennek az akadémikusok a másik tagozatnak az ülésére, pedig ugye két tagozatban, egyikben tanácsadóként vagyunk jelen, a másikban választóként is, és ez nem nagyon sűrűn fordul elő, úgyhogy én szorgalmazom az akadémikusoknál, hogy jöjjenek ösztöndíjas programokra, és menjenek át más tagozatokhoz, hogy értesüljenek. Bár a filmnek az az előnye megvan, hogy szinte minden művészeti ágban jelen van, mert készít színházi felvételeket, készít portrékat. Most például az egyik ösztöndíjasunk az erdélyi fazekasságot kutatja végig, és rögtön el is készül a film, vagy két olyan ösztöndíjasunk van az elmúlt évekből, akik például erdélyi képzőművészet, az egyik a kolozsvári, a másik pedig a Sepsiszentgyörgy környéki képzőművészetet dolgozza föl, és kész film lesz belőle, tehát nagyon hasznosan dolgoznak. Itt a tagozati együttműködés, tehát tulajdonképpen egy bonyolult dolog, de ezt lehet egyszerűsíteni, ugye. A tagozati üléseken mi a legfontosabb? Az, amikor valami vita keletkezik, amikor valami felvetésre pozitív vagy negatív válaszok születnek, amikor felforrósodik a hangulat, amikor beszélnek az emberek és kibeszélnek egy-egy helyzetet. Még akkor is így van ez, ha nem értenek egyet egy csomó mindenben. Ezek az igazán izgalmas pillanatai, de ez nem olyan sok, mert sajnos legtöbbször, hát, de ez a dolgunk, pénzről beszélünk, támogatásokról beszélünk, tagozati ügyekről, tehát főleg ilyen programokról beszélünk, ami talán nem annyira érdekes egy kívülálló számára. Én inkább azt mondanám, hogy ezeket a tagozatban nagyon érdekes vitákat kellene összesíteni valahogy, tehát olyan fórumokat kellene létrehozni, és ez ne a tagozati ülés legyen, mert mondom, annak a kétharmada viszonylag száraz szakmaizás, hogy úgy mondjam, szakmaizás. Feladatok teljesítése és kipipálása, meg pénz való döntés, ami úgy néz ki, mintha mi egy NKA lennénk, vagy nem tudom mi, ahol folyton ezzel foglalkozunk. Nem. Tehát programokat kellene, vagy olyan fórumokat kellene összehozni, ami biztos, hogy
a Makovec utcában, ugye a Kecske utcában is vannak ilyen összejövetelek, de én azt gondolom, hogy ezen túl lehet találni olyan közös témákat, hogy például a művészeti nevelés. Hát mi is foglalkozunk, ma a következő összejövetelünk címe az lesz, hogy színházra nevelés és színházi nevelés. Hát akkor már ott vagyunk, ahol a művészeti elmélet tagozat már nagyon beásta magát például. Tehát miért ne érdekelne bizonyos embereket, ugyanez vonatkozik a filmművészetre is például. Hát a film is egy művészet. Hát most csak kiemelek egy-két dolgot, hogy pezsgett a filmklub élet, amikor én gimnázista vagy főiskolás voltam, zeneművészeti főiskolás, és hát ott sorba kellett állni, hogy az ember bejuthasson egy filmklubba, kaptam egy igazolványt, és akkor mentünk, és kihalásos alapon lehetett csak hozzájutni. De ma már hol van ilyen? És bizony kellene ilyen fórum, nekünk is belül is kellene egy ilyen fórum, színházi értelemben is, filmes értelemben is, tehát olyan, ahol a szakemberek csak és kizárólag nem másról, mint művészeti ügyekről, nem tagozati ügyekről, művészeti ügyekről beszélgetnek egymással, mert itt van a bizonyos összművészet. Én az összművészet gyakorlója vagyok, a színház az egy összművészet, opera ez egy összművészet, ilyen értelemben minden nap találkozik, de a kollégákkal, a másik művésszel leülni, beszélgetni, vitatkozni akármilyen kérdésről, mondjuk a művészeti nevelés, maradjunk ennél a témánál, borzasztóan érdekes. Tehát meg kell találni azt a fórumot, ami nem konferencia, nem is tagozati ülés. Lehet, hogy ez egy valakivel, egy moderátorral végrehajtott eszmecsere. Vagy kötetlen, mondjuk egy akadémiai kötetlen klub. Egy klub, klubszerű. Ez a bizonyos klubszerűség, ez nagyon hiányzik az életünkből, még akkor is, hogyha utána mindig lemegyünk a klubba, és ott beszélgetünk, de annak csak egy része. Igen, éppen ezt akartam említeni, hogy ugye az új elnök Turi Attila egyik fontos célkitűzése ez a fajta klub élet, ennek a megteremtése, ahol az ilyenfajta kötetlen beszélgetésekre több lehetőség lesz, de hát már Vashegyi elnök úr idejében is ugye ez egy új dolog volt, hogy bevezették azt, amit említettél, hogy lemehetünk a hivatalos tagozati ülések után ebbe az akadémiai klubba, vagy akadémikusi klubba, és akkor most azért ehhez persze hozzátartozik, hogy általában olyan rengeteg feladat van, hogy eléggé elfáradnak az emberek, mire oda jutnánk, hogy na akkor most menjünk le, és akkor még beszélgessünk mondjuk úgy szabadon, nem tudom, a művészetelmélet nagy kérdéseiről. De hát például az együttműködésnek az is egy nagy lehetősége, amit az én tagozatom többször is már kihasznált, hogy közösen rendezünk konferenciát más tagozatokkal. Mi például az építőművészeti tagozattal, vagy a népművészeti tagozattal csináltunk közösen konferenciát, és hát ilyenkor eleve adódik az, hogy több tagozatból részt vesznek. Mondjuk a mi eseményeink eleve olyanok, hogy mindenképpen kapcsolódnak valamelyik másik tagozathoz. Most említettem például, hogy most volt egy felvidéki, vagy szlovák, ő úgy szerette mondani, hogy a szlovákiai magyar író, Grendel Lajos, tehát hogy róla volt egy konferenciánk, hát ez ugye automatikusan kapcsolódik az irodalomhoz, tehát most hirtelen nem tudok olyat mondani a mi konferenciáink közül, ami ne kapcsolódna automatikusan, és mivel nálunk mindenki valamilyen művészethez tartozik, ezért logikusan ugye annak a művészetnek a tagozatában van tanácskozási joga. Tehát azt gondolom, hogy mi elég jól rálátunk a többi tagozatra, de ez nem jelenti azt, hogy mondjuk én meg lennék elégedve, vagy a tagozatom meg lenne elégedve az együttműködés mértékével. Tehát ez biztos, hogy nagyon erősíteni kell. És akkor egy utolsó kérdésként a klasszikust feltenném, hogy milyen víziójuk van, vízióitok 2024-re? Hát mindennek a megvalósítása, amit terveztünk, tehát igazából, hogy itt nem is tudnék egy fontossági sorrendet felállítani, de azt gondolom, hogy az lenne a legizgalmasabb és a legjobb nekünk legalábbis a mi tagozatunknak, hogy hasznosak legyünk a magyar színházi életbe. Tehát gyakorlatilag hasznosak. Tehát ez ne csak egy köldöknézés legyen, nem az, hogy akadémikus vagyok, és akkor elégedetten díjakkal
megrakodva ott ülök és beszélgetek a kollégákkal, hanem egy olyan hasznosságot szeretnék látni a mi munkánkba, ami visszahat a színház művészet egészére. Ez lenne a kívánság. Ne egy múzeum legyünk, hanem egy interaktív, akár azt mondanám, hogy műhely, mert nem beszéltünk róla, de van a minden tagozatnak egy pályázata, a P-jelű pályázat, amelyikben hát rendkívül sok apró, hasznos dolgot tudunk tenni, tehát tudunk segíteni film előkészítés, fotókiállítás, rendezés, kis pénzekkel, mert az MMA nem pénzosztó hely, de ezt az aktivitást. Azzal kezdtük ezt a beszélgetést, hogy a társadalmi kérdésekbe való beleszólása, vagy az ezekre való ráhatás mennyire lényeges a Magyar Művészeti Akadémia esetében. És hát a mi 2024-es programjainkban nagyon is ilyen programok lesznek, vagy ilyen rendezvények. Ugye a határon túli konferenciánkat is folytatjuk. Ez önmagában lényeges szerintem, hogy a határon túli művészeti értékekre rá irányítsuk a figyelmet. Most Szilágyi István íróról lesz konferencia. De amit most leginkább említeni szeretnék, az egy nagyon különleges téma. Volt már nekünk korábban is olyan, hogy a fenntartható vízgazdálkodás megjelenítése a művészetben, amikor ezt Csernyus Lőrinc építész tagunk hát bedobta, akkor ugye hirtelen el se tudtuk képzelni, hogy te jó ég, hogy lesz ebből a Művészeti Akadémián konferencia, és hihetetlenül érdekes és izgalmas és tartalmas volt. Na most lesz egy olyan, hogy a 19.-20. századi tanyavilág megjelenítése a különböző művészetekben. De természetesen 21. századi kitekintéssel, tehát ennek lesz egy ilyen szociológiai vetülete is, hogy egyáltalán a mai fiatalok számára, akik ehhez kedvet éreznek, milyen módon valósítható ez meg. Ugye hát ennek a részleteiről sok mindent lehet tudni, hogy nem olyan egyszerű nagy földterületekhez jutni, ahol ezt egyetlen el lehet kezdeni. És például lesz megint remélhetőleg az építőművészeti tagozattal közösen a Magyar Vatikánról, ezt most így idézőjelbe teszem, ugye az Esztergomról, mint egy fontos kulturális központról is konferencia. De ami újdonság, és megint csak egyrészt a művészetpedagógiához tartozik, és ezen keresztül a társadalmi kérdések segítéséhez, ez egy olyan különleges programunk lesz, hogy egy pályázatot fogunk iratni modern, mai nyelvezeten megírt iskoladrámák írására. Ugye tudjuk, hogy a 17.-18. században a magyar iskolarendszerben az iskoladrámák mennyire fontosak voltak. És tudjuk azt is, hogy az agykutatásban milyen sokszor elmondják, hogy ugye memóriában az rögzül, amihez érzelmi közünk van. Na most például egy történelmi eseménynek a bemutatása évszámokon és száraz adatokon keresztül a táblánál, az mondjuk nem nagyon ragad meg a nebulóban. De hogyha egy adott történelmi szituációt eljátszhatnak, és mondom, ennek óriási hagyománya volt Magyarországon, akkor ez nyilvánvalóan sokkal jobban fogja őket érinteni. És már van példa erre, ugye Megyesi Norbert, aki 3 éves ösztöndíjas volt, díjazottunk is volt nekünk a tagozatban, könyvet is írattunk vele, egy óriási monográfiát az iskoladrámáról, tehát ő fogja ezt vezetni, ezt a projektet, és ő elmesélte például, hogy a TSS-ítés kérdéséről már írtak ilyen új iskoladrámát. Mert ugye azért ez nagyon problematikus, hogy 18. századi nyelvezetű anyagot a mai diák az kevésbé tud megtanulni. De amikor a TSS-ítésről, erről az erőszakos TSS-ítésről iskoladrámát bemutattak a diákoknak, akkor több órás, elképesztően intenzív beszélgetés indult meg ennek a hatására. Tehát nekem például ez egy nagyon nagy várakozásom, hogy mi lesz ebből, hogyan tudjuk ezt elindítani, hogyha ez sikeresen tud beindulni, akkor ezt szeretnénk folytatni a további években is. Hát nagyon szépen köszönöm az időtöket is, meg ezt a sok értékes gondolatot, amit elhangzott, és kívánom nektek és a tagozataitoknak és az egész MMA-nak azt, hogy egy nagyon aktív és eredményes közeljövő elé nézzünk mindannyian. Köszönöm szépen. Köszönöm. Köszönjük szépen.